Garadnai András vagyok, és hálás vagyok a sorsnak, hogy 43 éven keresztül szolgálhattam a magyar hajózást. Az édesapám 1925-ben lépett a Magyar Királyi Folyamőrség szolgálatába, tehát hadihajós volt egész életében, nyugdíjazásáig szolgálta a hazát a Dunán, Tiszán, és innen datálódik az én, hogy mondjam, vonzalmam a vízhez, a hajózáshoz. Édesapám laktanyája ott volt a Népszigettel szemben, az újpesti öbölben a flotilla szertára, úgyhogy gyakran jártam oda be a laktanyába, eveztem az öbölbe, mint kisgyerek, vagy édesapám, mikor már úgy nagyobb bacska voltam, olyan 10-12 éves, akkor már odaengedett a rocsóhoz, a Kovács motorral hajtott rohamcsónakot is vezethettem. Még nem voltam 18 éves, amikor beléptem a Maharthoz 1961. augusztus 17-én, és kezdtem el a 43 évig tartó szolgálatomat a magyar kereskedelmi hajózásnál. Garadnai András a hajózás békésebb változatát választotta, és nem követte apját a katonai pályán. A fegyelem és a felelősség így is nélkülözhetetlen volt, hiszen egy hajó olyan, mint egy különálló világ, ahol mindenkinek megvan a maga feladata. Újpesten végeztem a közlekedésgépészeti technikumban. Itt Csepelen hajóztam be az Etele nevű folyami áruszállító bontató motorhajóra, és ezzel kezdtem meg a pályafutásomat, mint gépkezelő. 1966-ig különböző hajókon teljesítettem szolgálatot. Amikor leszereltem a honvédségtől 65-ben, akkor, mivel technikusi oklevelem volt, így egyből mehettem, mert megvolt a gyakorlati időm a tiszti vizsgához, és akkor letettem a úgynevezett motorgépészi vizsgának hívták akkor, és 1966 áprilisában már mint első géptiszt hajóztam be a Balatonfüred nevű folyami vontató hajóra. Garadnai András gépészként, ahogy ő fogalmaz, a hajó lelkével foglalkozott. Ő felelt azért, hogy a hajó képes legyen saját erejéből haladni. A karbantartás nem csak a helyváltoztatás miatt volt fontos. Az összes elektromos rendszer, a fűtés és a vízellátás biztosításában is főszerepe van a motornak. Az én időmben, amikor kezdtem, akkor nem is a meleg volt a probléma, hanem a zaj. Ebben az előbb említett Etele nevű motorhajóban 2 darab 8 hengeres Jendrasik motor volt, aminek a zajszintje 100 decibel volt. És az őrszolgálat az reggel 4-től 10-ig, és délután 4-től este 10-ig, tehát 2x6 órát voltam lent a gépházban, úgyhogy az eléggé embert próbáló volt, de hát ezt is meg lehetett szokni. Bevonulásom előtt egy rövid ideig szolgálatot teljesítettem az utolsó folyami széntüzelésű vontató gőzhajón, lapátkerekes gőzhajón, a Béke névre hallgatott ez a hajó. Ott aztán nagyobb úr voltam, mint a motorhajón. Indulás előtt a lapátkereket meg kellett mindig vizsgálni, be kellett mászni a kerékdobba, ugye ott egyensúlyozva a sugárvasakon, meg a körhagyók közepette, vigyázva, hogy a kalapács be ne essen a alattam folyó vízbe, mert ugye végig kellett kocogtatni. Hál' Istennek ilyen kerékhavariát elkerültem,
azért kellett bemászni a lapátkerékbe, hogy indulás előtt meggyőződjünk arról, hogy a kerék épségben van, üzemképes, tehát semmi akadálya az indulásnak, és ezért a kocogtatás, kopogtatás a kalapáccsal, hogy nincsen repedés, mert annak egészen más a hangja annak a gépelemnek, amit megütöget az ember, mint az épnek. Aztán a gőzhajókat kiszorították a dízelmotoros hajók. A Mahartnál az 50-es években volt az úgynevezett dízelesítési program. Balatonfüreden építették meg az első 800 lóerős, majd az 1200 lóerős folyami vontatóhajókat, amelyekkel aztán a Sió csatornán keresztül hajóztak át a Dunára. A Sopron egyik első modern hajó volt, de ez nem Balatonfüreden épült, hanem ez Újpesten a hajójavítóban épült, tehát a Mahart hajójavító népszigeti üzemében épültek ezek a úgynevezett zuhatagi vontató motorhajók, ebből 3 darab épült a Komárom, az Eger és a Sopron. Ezeknek a hajóknak különösen az Al-Dunán vették hasznát, ahol a víz sodrása olyan erős volt, hogy a magyar szállítóhajók nem tudtak a maguk erejéből átjutni a zuhatagon. Külső segítségre volt szükségük. Olyan vízfolyás volt, hogy hegymenetben egyedül képtelen volt a hajó ezt megoldani, és hát ez a 3 zuhatagi vontató motorhajó, amiről az imént beszéltem, Komárom, Eger és a Sopron, sőt abban az időben még volt a Magyarország nevű zuhatagi kerekes vontatógőzös, egy erős vontatógőzös is ugyanilyen segítséget adott, amikor már átjöttünk a csatornán, és előfogattal dolgozott át bennünket hegymenetben, ugye a Kazánszoroson, a Grében, Jutsz, ezeken a nautikailag keményebb szakaszokon. A dunai hajózás ekkor virágkorát élte. A Mahart elődjénél, az 1895-ben alakult Mefternél, vagyis Magyar Folyami és Tengerhajózási Részvénytársaságnál, ami aztán a királyi jelzőt is megkapta, úgy döntöttek a 30-as években, hogy a trianoni békediktátum miatt kialakult bezártságból olyan hajókkal törnek ki, amelyek egyaránt képesek árut szállítani folyón és tengeren. Annak nem volt akadálya, hogy Magyarországról a Dunán uszályokkal levigyük az árut az Al-Dunai Fekete-tengeri kikötőkig, és ott átrakással továbbítsuk a közel-keleti desztinációk felé. De hát nyilvánvalóan a direkt átrakás nélküli forgalom az sokkal észszerűbb és gazdaságosabbnak mutatkozott, és ezért 1933-ban a Koronatanács elé terjesztette a kormányzó úr akkor ezt az elképzelését, amit gazdaságossági számítás és próbajárat elvégzése után született döntés alapján 1934-ben a Ganz hajógyárnál januárjában megrendelték az első folyamtengeri hajót, a Budapest névre hallgatott. Ez egy kis, viszonylag kis hordképességű, 450 tonna hasznos hordképességű hajó volt, és innen kezdődött a fejlődés, épült a Szeged, az már nagyobb hajó volt, aztán 1939-ben épült a Kassa, később az Ungvár, a Kolozsvár, ezek már 1100 tonnás hajók voltak, és ez mind a Ganz hajógyárban épült, tehát magyar tervezésű, magyar építésű hajók voltak A-tól Z-ig, mert a főüze, a gépüzem is magyar motorokkal volt főszerelve, tehát magyar mérnökök, technikusok, hajóépítő munkások munkáját, tehetségét dicsérte az a flotta, ami aztán egészen a 80-as évek elejéig megmaradt és hajózott a Dunán is, és hát a tengereken is. A magyar hajóipar abban az időben ugye a Ganz hajógyár volt a reprezentánsa, a tengeri hajókat és darukat, úszódarukat építettek a Váci úton, mint említettem volt, és Óbudai, ami az első nagy hajógyár volt Magyarországon, még a 19. század elején alapította a DDSG, az osztrák hajózási társaság. Ott folyami hajókat építettek kifejezetten. Na most onnan a Mahart nem sok hajót kapott, a
második világháborút követően meg gyakorlatilag szinte semmit, mert az óbudai hajógyár az kifejezetten szovjet exportra dolgozott. Előbb gőzhajókat épített, vontatóhajókat, személyhajókat, lapátkerekes hajókról volt szó. Ünnepségen megjelentek Tildy Zoltán köztársasági elnök, Rajnin orosz ellentengernagy és a politikai élet számos kiválósága. A Mahart hajójavító akkor 3 üzemegységből állt, az újpestiből, a Népszigeten, az volt a fő gyár, és volt üzemünk Dunaharasztiban, Szeged Tápén, és itt Csepelen volt egy úszóműhely. A Mahartnak a folyókon, a személyhajókat nem számítva 50-60 motoros hajója dolgozott a több száz bárka és uszály mellett. Emellett a társaság a 80-as évek elejére 21 hajóból álló tengeri flottát állított fel, aminek a magyar export-import lebonyolításában volt nagy jelentősége. Tehát ha ilyen jellegű fuvar megbízásunk volt, akkor ezt mi eleget tettünk maradéktalanul ennek. A fennmaradó kapacitásunkkal pedig értékesítve effektívli dollárt termeltünk ki, mert ugye idegeneknek fuvaroztunk. Garadnai András 1966-ban úgy döntött, parti szolgálatra vált a hajózás helyett. A Mahart vezérigazgatóságra került, mint műszaki előadó. Ugye fiatal ember voltam, a nősülés is foglalkoztatott, és abban az időben mondjuk ellentétben sok kollégámmal én nem tudtam úgy elképzelni az életemet, hogy a család itthon, én pedig len távol. Ugye tovább szerettem volna tanulni is, így aztán felvételiztem és beiratkoztam a Budapesti Műszaki Egyetemre, aztán ott közlekedésmérnöki oklevelet szereztem, és aztán lépkedtem a szamárlétrán egyre följebb, és aztán 1977 végén neveztek ki tengerhajózási üzemigazgatóság igazgatójává, ami, hogy úgy mondjam, egy nagyon szerencsés időszak volt, mert akkor volt egy robbanásszerű fejlesztés a tengerhajózásnál. Rövid idő alatt, 2 év alatt kaptunk 5 lengyel hajót, 3 darab 3700 tonnás, és 2 darab 11.700 tonnás óceánjáró hajót, plusz még a Szovjetunióból tudtunk vásárolni a Vörösmartit, a zászlós hajónkat, 13.600 tonnás hajó. Hozzájutottunk még egyéb hajókhoz is, tehát így lett 21 hajóból álló flottánk, plusz még leasingeltünk is, tehát béreltünk is hajókat, úgyhogy a nagy gondunk akkor az volt, hogy hogyan tudjuk megfelelő képzett személyzettel ellátni a hajóinkat, például mondjuk tiszti állománnyal, mert ugye ott a képesítés mellett megfelelő gyakorlati idő is szükséges volt ahhoz, hogy valakit mondjuk kormányos matróz vagy tisztjelöltből 3. fedélzeti tiszté nevezzünk ki, vagy géptiszté nevezzünk ki. De hál' Istennek sikerült megoldani. A tengerhajózás mindig nyereséggel működött. Volt olyan esztendő, ahol olyan eredményt tudtunk realizálni, hogy azon az egyévi nyereségen, ha lehetett volna, nem lehetett, vehettünk volna 2 darab vörösmarty óceánjáró hajót. A magyar termékek és a Magyarországra szánt cikkek mellett sok tranzitárut is vittek magyar tengerjárók, jellemzően a Földközi tengeren és az Adrián. De nagyobb távolságra is rendszeresen vállaltak fuvarokat, akár Európán kívül is. Magam is csináltam például olyan utat annak idején a Székesfehérvár nevű folyamtengeri hajóval, hogy Rijeka, Triest, Velence, Málta, Tunis, Alzsír, Marseille, Barcelona, Valencia, és akkor onnan ment le a hajó a Vörös-tengerre. Székesfehérvár egyébként azért egy emblematikus folyamtengeri hajó, mert ezzel a hajóval fordult elő, amikor volt az arab-izraeli háború 1967-ben, hogy bent ragadt a Szuezi csatornában. És ugye kényszerűen ott kellett neki átsorogni egy darabig, míg nem aztán a
az alsó, a csatorna alsó része is hajózhatóvá vált, akkor Afrika megkerülésével jött haza a Székesfehérvár, tehát folyamtengerjáró hajó létére megkerülte Afrikát, és ugye a Gibraltárnál bejött a Földközi-tengerre, Földközi-tengeren végigjöve Fekete-tenger és a Duna. A Radnóti nevű óceánjáró hajónk, ez Lengyelországban, Szczecinben épült. És amikor elkészült, akkor a hajó első útja egy dél-amerikai kikötőbe vezetett, odavitt árut, majd a Panama csatornán átkelve a távol-keletre, tehát magyarul az első útján mindjárt megkerülte a földet. Különleges körülmények között is helyt kellett állni. Az pedig a tengeren könnyen előfordulhat. Elég egy tartós, viharos időjárás. Szokták volt kérdezni, hogy és voltál viharban már? Ugye erre azt mondta, hogy az igazán rossz időt nem lehet elmesélni. Meg jó idő sincs, hanem csak rossz idő utáni, meg rossz idő előtti idő van a tengeren. Magyar tengerészek szolgálatteljesítés közben a második világháború alatt 21-en haltak hősi halált a Fekete-tengeren, torpedótámadás, illetve aknára futás következtében, de hát az háborús szolgálat volt. Békeidőben is voltak haláleseteink, de nem balesetből kifolyólag, hanem természetes halállal. Mondjuk az én időmben 2-en haltak meg a tengeren. Az egyiket azt tengerész módon a tengerbe is kellett temetnünk. A tengerészek elkötelezettségét sokan nem értik, hiszen hónapokon keresztül összezárva élni egy hajón nem könnyű feladat. Nem is képes rá mindenki. Leghosszabb ilyen távollét egy húzásba, az mondjuk olyan 1,5 év volt. A legborzasztóbb az volt, amikor néhány kikötőben, ez főleg ilyen afrikai, illetve közel-keleti kikötőkben volt az úgynevezett zsúfoltság, amikor a kikötő előtt horgonyon álltak mondjuk 2 hónapot, arra várva, hogy bevigyék a kikötőbe és a rakodást el tudják kezdeni. Az kemény volt. Garadnai András pozíciója miatt többször megfordult külföldön. A Távol-Keleten és Indiában is, amikor kereskedelmi szerződéseket kellett letárgyalnia. Egy alkalommal viszont nem tárgyalóasztalhoz kellett ülnie. Szenegálba kellett utaznia egy baleset miatt. Az volt, hogy egy szenegáli folyóba kellett volna behajózni a Bodrognak, és hát pilot volt a hajón, ahogy az illik, tehát helybéli révkalauz magyarul, és hát rossz volt a kitűzés, és rávezette egy ilyen sandbankre, tehát egy ilyen homokzátonyra, hál' Istennek a hajót. 2 kollégával együtt utaztunk le a helyszínre. Helybéli törzsfőnök által biztosított hosszú motorcsónakkal mentünk ezen a folyón ki az Atlanti-óceánig, és hát ugye ott volt ez a hajó, nagyon szomorú látványt mutatott egy zátonyon lévő hajó, különböző parabolahorgonyok kihelyezésével, vízmosatással, egyebekkel, szóval megoldották a leckét, úgyhogy a hajó aztán onnan saját lábán ment a legközelebbi javítóüzembe, ahol dokkolták, és megállapították, hogy különösebb vízalatti sérülés nem történt, minden ment tovább rendben. Garadnai András karrierje is jól alakult. Egy 2 éves olaszországi kiküldetés után hazahívták a hajójavító igazgatójának. Én akkor Triestbe teljesítettem szolgálatot, a Mahartnak voltam a olaszországi képviselet vezetője. Mindenki egy kicsit furcsállotta, hogy 2 év nyugati külszolgálat után miért jövök haza. Az akkori vezérigazgató meggyőzött, hogy jöjjek haza és vállaljam el ezt a feladatot, amit megmondom őszintén, hogy nem bántam meg. Ekkor építettük a Baros nevű önjárónkat, a Csongrád nevű rendezőhajónkat. Tehát volt
sok szép feladat. És hát természetesen a fő feladatunk a folyami flottának a fenntartása, a javítása, karbantartása volt. A sikerek ellenére érezhető volt, hogy a magyar hajózásnak leáldozóban van. Az egész világon megváltozott a szállítmányozás trendje, a közúti fuvarozás, a kamionok kerültek a központba. A rendszerváltás után csökkent a megrendelések száma a Mahartnál. A hajójavítóban egyre kevesebb volt a munka. A folyamhajózás annak a fő profilja a szovjet vasérc volt sokáig, hosszú éveket a hegymenő áruba, a völgymenő áruba pedig a mezőgazdasági termékek, tehát a gabona féleségek. Na most ez eléggé, hogy úgy mondjam, egy lábon állás volt. Lecsökkent jelentősen a forgalom, és hát a hajópark is kezdett öregedni, a bárkapark pláne kezdett öregedni, úgyhogy ezeknek egy részét értékesítette a Mahart. Aztán voltak olyan egységek, amik még viszonylag jó állapotban voltak, de azt is eladták, és aztán újakat pedig nem vásároltak, mert nem tudtak vásárolni. Ugye a Mahartnak egyébként is már voltak ilyen finanszírozási problémái, tehát a túlélésre kellett a pénz, nem pedig arra, hogy fejlesszenek, vagy egyáltalán szinten tartsák a kapacitást. A Mahart először bezárta a Dunaharaszti üzemét, majd a csepeli úszóműhelyt is. Embereket kellett elbocsátani, ami talán a legnehezebb pillanata volt Garadnai András pályafutásának. Nekem ez egy nagyon szomorú dolog volt, hogy mondjuk kiállni Dunaharasztiba a munkások elé, és bejelenteni, hogy itt a szomorú vég. Ugye még akiket tudtunk, próbáltuk átmenteni Újpestre, de ez volt a kevesebbik része. Természetesen a munkatörvénykönyve szerinti végkielégítések, stb. Tehát jogszerűen eljárva, de szomorú volt, nagyon szomorú volt. Nagy ünnep volt, igen, kint volt a akkori közlekedési miniszter, Baros és a Széchenyi családnak a tagjai, úgyhogy az valóban egy nagy ünnep volt, de hát tudtuk már akkor, hogy ennek nem biztos, hogy lesz folytatása. Garadnai András karrierje a BKV-nál folytatódott. 1996-ban került a társaság élére. 11 éven át volt a részvénytársaság igazgatóságának elnöke, de, ahogy ő fogalmaz, hajós múltja az, ami a legerősebben él benne. Én hálás vagyok a sorsnak, hogy 43 évet szolgálhattam a magyar hajózást, a magyar lobogót. Kezdhettem abban a korszakban, amikor még a régi nagyöregek és a régi technológia működött és élt, és megérhettem az aranykort is, hogy így mondjam, és büszke vagyok arra, hogy annak a családnak lehettem a tagja, akik tudásukkal, felkészültségükkel, szorgalmukkal, hazaszeretetükkel nagyon sok dicsőséget szereztek a magyar lobogónak szerte a világon.